Köpenye ma csillagos ég volt, vállamon aranyos a fél volt, csillan a fény, rajtam csillan a fény. Csütörtök, péntek, szombat, vasárnap kezdődhet a varázslat, kincseket ér, titkom kincseket ér. Lassan fordul a pálca, ámul mind, aki látja, mit tudok én, lám csak, mit tudok én. Hétfőket szed a csütörtök, péntek, szombat, vasárnap kezdődhet a varázslat, kincseket ér, titkom kincseket ér. Csillagos ég volt, vállamon aranyos a fél volt, csillan a fény, rajtam csillan a fény. Hétfőket szerdát csütörtök, péntek, szombat, vasárnap kezdődhet a varázslat, kincseket ér, titkom kincseket ér. Lassan fordul a pálca, ámul mind, aki látja, mit tudok én, lám csak, mit tudok én. Hétfőket szerdát csütörtök, péntek, szombat, vasárnap kezdődhet a varázslat, kincseket ér, titkom kincseket ér. Szervusztok, gyerekek! Kocka Péter, mese a fekete varázslóról. Messze, 7-7 országban, annak is a határában volt egy erdő. Nagy, kerek, erről mesélek neked. Csuda nagy volt az az erdő, égig értek ott a fák, és a fák között tekergő patak partján sok virág. Ott lakott a mosómedve, ott kakukkolt a kakuk, és az öreg fák tövében kanyargott egy kicsi út. Kicsi út, keskeny út, hát nézzük csak meg, hova fut. Benne az erdő közepében volt egy kedves házikó, és a fehér házikóban lakott apó meg anyu. Anyu haja, mint a szén, apó haja, mint a só. Dolgoztak ők szorgalmasan, az apó kapálni járt, és míg távol volt, addig anyó megfőzte a vacsorát. Volt egy kis lányuk is, nagyon okos kis lány, ő segített az anyónak vacsorát főzni. Úgy ám. Az erdőről gajat hozott, forrásról meg friss vizet. Nagyon vidám kis leány volt, szerette a mosómedve, a kakukk is jól ismerte, megsímogatták a fák, szépen megfésülték haját. Lement már a nap az égről. Kinyúltak a csillagok, vállára tette a kapát, apó s hazaballagott. Mellette bundi kutyája futott előre meg hátra, szagolgatott meg, megállt, érezte a vacsorát. Jó is volt a vacsora. Amikor mindent megettek, anyu leszette az asztalt, beszélgettek és nevettek. Még a bundi is nevetett, olyat mesélt az apó. Csillogott a kacagásuk, és gurult, mint egy golyó. Átgurult a hegyeken, átgurult a tengeren, tengeren túl a varázsló várába egyenesen. A gonosz, öreg varázsló ott lakott a hegy mögött. Nem szeretett senkit sem, csak állandóan dörmögött. Pincéje tele volt pénzzel, kádokban állt az arany, gyertya pislogó fényénél azt számolta untalan. Fekete volt a szíve, fekete volt a szeme, vállán volt a varázsköppeny, abban volt az ereje. Beszélni tudott a köppeny, mézes szavakkal beszélt, s annak, aki meghallgatta, nyomban elvette az erejét.
a varázsló ablakait, ajtaját becsukta, és mégis a bezárt ajtón át, ablakon át, vasfalon át begurult a nevetés. Meghallotta a varázsló, s kiáltotta: "Ki nevet? Elpusztítom, akárhol van, el nem bújhat, nem rejtőzhet, leütöm, mint a legyet." Előhívta vadszolgáját, előhívta a szelet: "Indulj, szolgám, hegyeken át, sietős legyen utad, csavard ki az erdőjüket, tapost szét a házukat, fosd beléjük a nevetést, teljesítsd parancsomat." Zúgva indult el a szél, hogy a parancsot tegye. A kis házban apó, anyu nem gondoltak semmire. Jött a szél a tengeren, verte a hullámokat, fütyülve jött, hidegen és élesen, mint a kard. Már ott is volt a kis háznál, megfogta a fedelet. Már ott is volt. Apó, anyu, kislány, bundi, jaj, mi lesz most veletek? Házatokat széttapossa, megöli a szél, megesz a szél. Minek is nevettetek? Nem ijedt meg apó, anyu, nem volt ijedős család. Elővettek egy nagy zsákot, és nagy bátran kinyitották a kis kunyhó ajtaját. Beugrott rajta a szél, úgy ordított, mint a vad. Zsákba ugrott, bekötötték, zsupsz, egy pillanat alatt. Nesze szél, nesze szél, nevette a kis család. Bántani miért akartál? Tele lett veled a zsák. Nevetett a bundi kutya, kislány, anyu és apu, és győzelmes kacagásuk úgy gurult, de úgy gurult, mint egy golyó. Átgurult a hegyeken, átgurult a tengeren, tengeren túl a varázsló várába egyenesen. Meghallotta a varázsló, dobbantott egy dühöset, s ordított, hogy elpusztítő mindenkit, aki nevet, s előhívta vadszolgáját, a piros torkú tüzet. Indulj, szolgám, hegyen át, pusztító legyen utad, égesd el az erdőiket, pörkölt fel a házukat, fosd beléjük a nevetést, na teljesítsd parancsomat! Pattogva indult a tűz, szürke füst volt a haja, parázsból volt a szeme is, lobogott a taraja. Futott az erdőkön át, hogy a parancsot tegye. Szegény apu, szegény anyu, nem gondoltak azok semmire. Fatetőről a kakuk látta, hogyan jött a láng. Szányra kapott, gyorsan repült, kopogtatta a kis kunyhó ajtaját. Apó, anyó, jól vigyázz, nagyon vigyázz, kis család, mert jön a tűz, lobog, pattog, elégnek tőle a fák. Ezt mondta a kakuk madár, és sebesen messze szállt. Nem ijedt meg, apó, anyó, nem volt ijedős család. Kiálltak a házuk elő, s kezükben vaslapát. Jött a tűz, és fújtatott, parázs szeme villogott. Apó, anyu a lapáttal fejére csaptak nagyot. Lángtaraja lelohadt, vörös szeme kialudt, s nem hagyott mást maga után. Kis parazsak, sok hamut. Pattogott még egyet, s vége, ami belőle megmaradt, bedugták a kemencébe. Nevetett a kis család, bántani akartál, hát véged, melegítsd a kemencében, így végezted kötelességet. Nevetett a bundi kutya, nevetett a kislány, apu és anyu, és győzelmes kacagásuk úgy gurult, de úgy gurult, mint egy golyó. Átgurult a hegyeken, átgurult a tengeren, tengeren túl a varázsló várába egyenesen. Meghallotta ám a varázsló vastag vasfalak mellett, s olyan dobbantott a földre, hogy a vára megremegett. S előhívta a legvadabb szolgát, hívta a vizet. Indulj, szolgám, földeken át, romboló legyen utad. Árazd el az erdőjüket, önsd el kicsi házukat, fosd beléjük a nevetést, és teljesítsd most már parancsomat. Indult a víz hömpölyögbe szélesen a földeken, elindult, hogy apuékból ne maradjon senki sem. Nagy torkával mindent elnyelt, ami eléje akadt. Sziklát, földet, füvet, hegyet, erdei virágokat. Zöld eszeme, tága torka, hátáról szakadt a hab, recsegett a fog, amikor a kövekbe belemart.
Indult a víz hömpölyögve, hogy a parancsot tegye, de az apó meg az anyó már vártak valamire. Mert a mosómedve jött és mondta, közeleg a víz, közeleg a víz! S hogy a varázsló nem nyugszik, sejtették már maguk is. Jó előre felkészültek megvédeni házukat. A földbe árkokat ástak, s egész mélyre egy kutat. Nem ijedt meg apu, anyu, hát nem volt ijedős család. Jöjjön csak a víz, majd ellátjuk mi annak is a baját. Jött a víz, de árkok várták. Az árkokban szétfutott, s ami megmaradt belőle, megtöltötte a kutat. Tágas torka becsukódott, megszelidült a szeme. Bömbölése csobogássá lett, elveszett az ereje. Széjjel futott az árkokban, mint egy kék patak csevegve, benne most a ruháját tisztára a mosómedve. Jaj, nevetett a kis család, bántani akartál? Hát véged! Öntözgesd a földjeinket, így végzed kötelességed. Nevetett a bundi kutya, kislány, apu és anyu, és győzelmes kacagásuk úgy gurult, mint egy golyó. Átgurult a hegyeken, átgurult a tengeren, tengeren túl a varázsló várába egyenesen. Meghallotta a varázsló nevetésük dallamát. Megtudta ebből, hogy él és hogy vidám a kis család. Káromkodott dühösen, szórta a bűvös igéket. Na most már én megyek, és a várából kilépett. Vállán volt a köpenye, abban volt az ereje, ez a köpeny repítette apuék háza felé. Hopp! A tisztáson leszállott, a házhoz lopakodott, s óvatosan kocogtatta meg az apu ablakot. Nem ijedt meg apu, anyu? Nem volt ijedős család. Hiába beszélt a köppeny, nem hallották meg a szavát. A varázsló nekik támadt, de nem bírhatott velük. Nem hallgatta gonosz szóra, nem veszett el erejük. Menekült a vén varázsló, gonosz szíve vacogott, majdnem a nyelvére lépett, hegyeken át úgy futott, átfutott a hegyeken, átfutott a tengeren, tengeren túli fekete várába egyenesen. Bezárta az ablakot, reteszelte a kaput, de hiába, jött utána apu, anyu, kisleányka, bundikutya, mosómedve és a kakuk. Jaj, sikoltozott odabent, ne bántsatok, emberek, nem én küldtem házatokhoz szelet, tüzet és vizet. Reszketett a rossz varázsló, gonosz szíve vacogott, pislogott fekete szeme, sötét vára ropogott. Fekete vár összedült, s a varázslót összenyomta, aranyába belenyomta. Békesség lett mindenütt, messze hetet hét országban, annak is a határában, ott, ahol feljött a nap, kerekerdő közepében, élnek békében, élnek szépen. Apó, anyó, kislányka, bundikutya, mosómedve, kakukmadár, és mindannyiunk kacag.